Készülnek versenyre. Tökéletes a mérség. Egy kis csendélet a terembe, óbidai erőmelők jönnek, csak ők jönnek. Laci már szedi össze a súlyokat, ez az, most megy az ismerkedés. Szerbusz, boldog új évet, nem van még egyszer, ciao. Boldog új évet. Laci már cipeli a súlyokat, ő a következő. Hozod, Lacikám, meg kihűlök. Pörögjetek, légy szíves, jó, kösz. Várjál, megfogom a rudat, mert átbillen. Laci, teheted föl. Jó. Bence beelőzött, igaz, ő nem jobbodai erőmelő, de jó kis edzőtársunk, most nagyon megnyújtja a hátát, meg a lábát, nagyon jó lesz. Nézzétek, ez nem súly neki, ez csak a rugó. De ne ezt a könnyedséget. Látjátok? Így kell ezt csinálni. Semmi feszkó, semmi nem zavarja semmi, vele van az erő. Igaz, most Star Wars van most teljes mértékben. Lacika felteszi a 20 kilót, Bence felteszi a másik 20-ast. Látjátok? Ez pont nem is tudom mennyi, ez olyan 60 kb. Jön Hanusz László, többszörös világbajnok, Európa bajnok, többszörös magyar bajnok, közel az 1000-hez az összetetbe. Most nyújtja a hátát, mert nagyon erős a fiú, nagyon erős. Látjátok, milyen egyszerűen kivette? Ez az, nem volt 60 kiló. Ez az. Röpke súly, ez neki pehely súlyba. Nagyon jó. Nagyon jó. Mélységgel nincsenek gondok. Ez az, nagyon jó volt. Köszönöm szépen. Kovács Lajos, többszörös magyar és világbajnok, erőemelő, 60 kilóval. Bemutatja a gyakorlatot. Ez. Kezdő súlya neki. Tökéletes gyakorlat, nagyon jó mélység. Ez az. Nagyon szép. Ez az. Segítsétek föl! Ez az, majdnem beragadtam. Kulcsár László most próbálkozik. Eddig pekkanyomó volt, és most alias átok, így van. Most próbálkozik első guggolásával. Nagyon szépen hagyta végre a gyakorlatot. Egyenes a háta, mélysége megvan. Kicsit a térde előre, de ezt még gyakoroljuk, ez csak melegítés. Semmi probléma. Ez az. Próbálja a kislányát utolérni, ami nem fog menni, nem fog menni, nem megyünk vele. Bence készülődik. Bencének ez nem súly. Ez nem súly a Bencének. Súlyemelő stílusban gugol. Igen. Szűk lábtartás, de a mélységen nincs gondja. Mindjárt egészen mélyről indulunk. Olyan mélyre a gurtnit így elszakítja. Mindjárt elszakítja, de könnyen megindult, mert felfeszik a gurtnira. Semmi gond. A következő kereken 100 kg. Következik Hanusz László. Ez neki semmennyivel bicepszezik, na mindegy, ebben most nem megyek bele.
Már nézzétek, az övet is fölveszi. Jó, ezt fejük fel tavaszi fáradtságnak. Semmi gond. Atya ég, nincs is a rudon. Semmi. Mire tegyük, hogy nem húzódhatott? Ja, igen, lejjebb kell engedni, mert sajnos üti a mércét, na mindegy, ebben nem megyünk bele. Igen. Én pupra tudom venni, fejpupra. Az szép volt. Jó, ez az, Hanusz László készül. Mellel levettem, most bemegy alá. Igen, nagyon jó. Nagyon szuper. Kiáll szélesbe, fejet megemeli. Látjátok, ez semmi. Ez nem súly. Ez semmi. Ez kennyed, leföl, reggeli torna. Semmi. Ennyi. Így van, visszateszi. Nagyon szuper. Gratulálunk, Lacikám! Köszönöm szépen. Kovács, vagy 100 kiló. Ez az. Nagyon könnyedén csinálja. Ez az. Kicsit bevörösödött, de nem számít. Ennyi belefér. Kicsit bevörösödtél, de nem számít.